Kis kóstoló? Így eszünk mi. Sziasztok! A mai tananyag a brokkolis superfood lesz, méghozzá kinoával. A brokkolit rózsáira kell szedni ahhoz, hogy a tönkjét is, illetve a felső részét is fel tudjuk használni. Az egyikből, a talpából, ugyanis a szárából egy mártás fog készülni, a tetét pedig egy ízes olajjal meg fogom pirítani. Így lesz belőle egy olyan superfood, hogy igazából nem használok hozzá csak teljes kiörlésű lisztből készült kenyeret, egy kis szójatejet vagy zabtejet, döntsétek el, egy kis csípőszószt, egy kis fokhagymát, póréhagymát, illetve egy kis jalapeno paprikát. Tehát ezeket az alapanyagokat most előkészítem, aztán jöhet a főzés. Ahhoz, hogy finom is legyen az étel, szükségünk van egy nagyon finom fűszerolajra. Ezt egy mozsárban fogom összeállítani, de hogyha nincs otthon mozsaratok, akkor természetesen egy kis edénybe is összekeverhető. Mi kell hozzá? Fokhagyma, olívaolaj, füstölt bors, görög fűszerkeverék és egy kis só. Na, minden előkészítés megtörtént, úgyhogy jöjjön a főzés. Hát ugye ez a legjobb része a dolgoknak, hiszen ki szeret krumplit pucolni. Na, fölmelegítünk egy serpenyőt, vagy egy ilyen mélyebb falu edényt, illetve oda teszünk 3 deci vizet forni. Melyikre miért van szükség? Hát a 3 deci vízben először is elkezdjük megfőzni a brokkoli alsó szárát. Így. Ez megy alulra. Utána a tetébe rakjuk a brokkoli felső rózsáit, amit már ugye apró kis részekre daraboltunk, majd felszeleteltünk. Így. Ahogy elkezdjük leforrázni, elkezd ilyen méregerős, nagyon finom és nagyon szép zöld színe lenni, akkor áttesszük majd ebbe a serpenyőbe, amit ugye fölhevítek, illetve egy kis olívaolajjal meglocsolok. Ebbe fogjuk ugyanis megpirítani a már leforrázott brokkolit. De még mielőtt ezt megtennénk, mert a brokkolinak idő kell, fogom és földarabolom a kenyeret. Méghozzá ezt a rostkenyeret ilyen nagyobb kockákra, azért, hogy meg tudjam pirítani ebben a kis olívaolajban. Megpirultak a teljes kiörlésű kenyérkockák, ez jöhet most ide ki. Így, nézzétek meg, milyen szép kis barna, és micsoda illata van, ugye kovásszal készült. És a serpenyőben mehet még egy kis olívaolaj, és jöhet akkor a leforrázott brokkoli. Tehát meleg serpenyő, forró vizes brokkoli, vigyázni, mert sercegni fog. Ég a kezed alatt a munka! Na de erre van szükség. A brokkoli ugyanis akkor igazán ízletes, ha jól le van pirítva. És a lepirításához ugye egy kis olívaolajat használtunk, még teszek is rá egy picit. Szépen átkeveritek, és hagyjátok, hogy jól egy picit odakapja. Hasonlóan, mint hogyha grilleznétek. Így. Közben a másik edényben, amiben ugye megkölt már a brokkolinak az alsó szára, de még nem puha, csak csupán ves, oda mehet bele a póréhagyma, illetve a jalapeno paprika, illetve a paprikából egy 2-3 szelet ide is. Így. Jó, hadd följön, hadd forjon. Itt közben meg pirul, nézzétek milyen szépen a brokkoli. Azaz. Erre jött egy kis só. És az a fűszerkeverék, amit ugye kikevertem veletek együtt. Ide. Nézzétek meg, mennyi íz, mennyi fűszer. Jöhet is rá. Ez adja meg az igazi ízét. Ugye a fokhagyma most elkezd dolgozni, elkezd pirulni, és már is isteni az illat. Mi legyen a kinoával, ugye?
kibontjuk. Maga a kinoa egyébként, az ugye már megfőzve, megpuhulva van konzervbe zárva, és nagyon egyszerűen, nagyon gyorsan föl lehet használni, méghozzá úgy, hogy én most ezt a levet, amiben ugye a brokkoli főtt, én ezzel a kinoával fogom besűríteni. Méghozzá úgy, hogy fogom és bele teszem ebbe a lébe. Így. És miután majd ezt szépen össze fogom turmixolni, az egészet be fogja sűríteni. Főzni már nem kell, mert ezt megtette helyettünk a gyár. Na, nézzünk vissza a brokkolira. Nézzétek még milyen szépen pirul, egyenletesen. És az a lényeg, hogy most átpörgetve a fűszerrel, ilyen hatásokat kell elérni. Látjátok, ilyen szépen megpirult a brokkoli. Ezért érdemes vigyázni egyébként az ilyen típusú edényeknek a belső bevonatára. Én például ugye nem használom mosogatógépben, és vegyszer sem használok a tisztításánál, csak forró vizet. Pontosan azért, mert így nagyon sokáig jól tud működni az edény, és nagyon szépen tud dolgozni. Nagyon szépen pirít egyenletesen, és így azért, mivel a szemével is eszik az ember, nem mindegy, hogy miben készül a kaja. Na! Ajánlom egyébként kipróbálásra azoknak is ezt az ételt, akik nagy húsevők. Mert ha ezt teszitek, és így fogjátok elkészíteni a brokkolit, nem fog hiányozni a hús. Vagy csak egy kicsit. Ja. Na. Amikor ilyen szépen megpirult, nézzétek meg, hogy milyen szép pirult brokkolik vannak itt. Ugye a fokhagyma is, meg a fűszerek is rápirultak. Akkor jöhet hozzá egy kis szezámolaj, kb. 1 evőkanálnyi mennyiséggel. Így. Utána tudtok sakkozni? Nem? Akkor mutatom, tehát jön egy rosálás, tehát bástya, csere, így. Félrehúzzuk a brokkolit, hogy álljon egy kicsit fedő alatt a szezámolajjal, és akkor jön egy kis turmix, ugyanis most a kinoával már összerotyantott mártást egy botmixer segítségével összekrémesítem. Ha esetleg még sok mindenki számára nem világos, hogy lesz ebből egy kiadó, tartalmas, húst helyettesítő étel, hát akkor hamarosan mutatom, mert eljött a tálalás ideje. Tehát nézzétek meg, milyen szépen ugye bekrémesedett az a szósz, amit ugye én itt összepürésítettem. A víz helyett egyébként használhatunk még ugye szójatejet. Ebből most nem fogom mind a 3 decit felhasználni, ebből körülbelül mindig csak annyi kell, amennyivel föl lehet higítani magát ezt a szószt, vagy ezt a mártást, és némi forralás után hát ebbe körülbelül csak egy fél deci kell bele, így. Azért jó, mert van egy kis természetes édessége ennek a hozzáadott növényi tejnek, és ez adja meg az igazi zamatos ízvilágát. Jó, a többit meg a rengeteg fűszer. Jó, mi van még? Ugye itt van, maradt még nekünk egy kis fűszer, azt is hozzá kell nyomni. Ugye a brokkolira már tettük, de a levet azt a maradékkal fogjuk ízesíteni, ugye rengeteg fokhagyma, ugye a görög fűszerkeverék, a füstölt fekete bors van, és így ezt a füstölt ízt is nem mondjuk egy füstölt szalonnával, hanem egy fűszerrel visszük be. Jó, és az a illat. Akkor most, ahogy mondtam, tényleg jön a tálalás. Először is jöjjönek a kenyérkockák, jó sokat. Így, egy jó nagy kupacot. Erre öntöm rá aztán ezt a különleges szószt, ami rendkívül fűszeres, és ezért nem fog hiányozni a hús. Mert hogyha kellően be van ízesítve, fűszerezve az a mártás, az a zöldség, akkor nem fog hiányozni. Az a lényeg, hogy megszívja, és jó szaftos, ilyen tocsogós legyen benne a kenyér, és a végére pedig akkor jöhet rá a brokkoli, ami ugye szintén meg van pirítva, és ennek az illatával is már szinte mindenki elégedett lesz. Jó bőven hagyfogjon. Rengeteg rost, rengeteg izgalmas íz. Már önmagában a színe is az egészséget tükrözi, vagy mutatja nekünk, úgyhogy tényleg egy ilyet becsavarsz, nem leszel rosszul. Egy kis jalapeño, ami pontosan annyira csíp, amennyire kell, a színét is feldobja, és akkor természetesen egy kis zöld szószom, hogy azért mégis azért csípjen ez egy picit jobban. Így. Hát ezzel el is készült az étel, úgyhogy fő az egészség. Sziasztok!